Egyszínű kaméleon, rejtőzködő vállalkozó, olajbáró. A rendőrség szerint minden nagyobb merénylet mögött ő állt. Olajszőkítés és robbantások. Célpontban azok, akik ismerik Portik Tamást. Amikor Portik Tamást elfogták a terrorelhárítók, egy alsó nadrágban volt. A narancssárga kezes lábost a rendőrök adták rá. Budai villájából vitték el, amely korábban Gyárfás Tamási, az úszószövetség elnökéjé volt. Portikot felbújtóként az Aranykéz utcai robbantással, Krisztás József és Seres Tamás milliárdosok meggyilkolásával gyanúsítják. Portik Tamás karrierje a tököli fiatalkorúak börtönében kezdődött. Később az éjszakai életben kidobóként dolgozott. Ismerősei SS jól informált embernek tartják, akinek különleges képességei vannak mások meggyőzésére. Nagyon nagy képessége van Portik Tamásnak, tehát fantasztikus. Van egy bizonyos erő benne a másik emberrel kapcsolatban, tehát tudja manipulálni az embereket. Ezt Portik Tamás anyósa mondja vejéről. Ő ráérzett, hogy hogy lehet politikusokat manipulálni, meg híres embereket. Mert hát azok között mozgott utána. Tehát minden vágya az volt, hogy ezeknek az embereknek a magánéletét tudja kontrollálni, hogy kivel mi történik, hogy történik, és ezt a saját céljaira felhasználja. Mikor megismerte lánya Alma 20 éves udvarlóját, az már az Energol RT együtt igazgatójaként tevékenykedett. Az olajtársaság, amelynek vezérigazgatója a BMS ezredes, magasrangú MSZNP-s Csikós József volt, jól hozta a milliárdokat. A cég tevékenységi körébe beletartozott a vám és adócsalás, az illegális fűtőanyagkereskedelem, melyet politikai és rendőrségi hátszéllel folytathatott. De Portik nem csak olajban szerette a szőkét. Életében nagy szerepet játszottak a nők, különösen Halmos Iskó Alma, aki művész családból származott, balettáncosnak készült. A lányom 1994-ben is, szeptemberében ismerkedett meg a Portik Tamással, az ATSA fitness terembe a Pálya utca. Tehát ott találkoztak először. Tehát a lányom ott ismerte meg a Portik Tamást. De Portik Tamás akkor már a mi családunkat ismerte, mint utóbb kiderült. Honnan? Mindent tudott rólunk. Mindent. Tehát az én lányom és a Portik Tamás találkozása az nem egy véletlen történet. Riskó Judit szerint Portik mindig úgy építette kapcsolatait, hogy mindenkit leinformált. A család nem örült az udvarlónak, de ők nem nyomoztak Portik után. És a mi kérésünkre a lányom az nem ment bele ebbe a kapcsolatba mélyebben. Tehát egészen a 18. születésnapjáig, 95. augusztus 21-én volt a lányom 18 éves, és Portik Tamás akkor elvitte őt Monte Carlóba. Milyen embernek tartotta akkor Portik Tamást? Portik Tamást? Hát, furcsa. Nagyon gazdag volt, ahhoz képest, hogy milyen fiatal. Nagyon szükszavúan beszélt. Tehát nagyon tömör mondatokban, olyan érzésünk volt, mint hogyha ilyen betanult mondatai lettek volna. Önök tudták akkor, hogy Portik Tamásnak miből van ennyi pénze? Nem tudtuk. Nem is tudtunk erről, hogy egyáltalán ilyen olajügyek vannak. Az elején nem is tudtuk a rendes nevét, mert úgy tudtuk, hogy Honti Tamásnak hívják. Mert ugye elég gyors beszédű, és a lányom nem értette a nevét, és szégyelte megkérdezni hosszú hónapokon keresztül. Csak aztán egyszer adott egy névjegyet a lányomnak, egy Energol kereskedelmi vagy marketing, nem tudom, valamilyen igazgató névjegyet, és akkor ott tudtuk meg, hogy Portik Tamásnak hívják. A kapcsolatból 4 gyermek született. Közben azonban Portiknak olajra kellett lépnie, mert a hatóság rászállt az Energolra. 2004-ben költözött el a lányom tőlünk, addig mindig... Nem éltek együtt Portik Tamással? Nem. Úgy volt, hogy 2-3 hétre elment, akkor együtt volt Portik Tamással, és akkor visszajött, akkor nálunk volt 2-3 hónapot, akkor megint 2-3 hétre eltűnt. Ilyenkor eleinte még azt mondták, hogy Amerikában vannak. Az első kislány születésekor valóban együtt voltak Amerikában, és Sári úgy született, hogy az édesapja ott volt.
De ő akkor már konspiratív módon jutott ki Amerikába, tehát nem a saját nevén és nem saját útlevéllel. 98-ban született le a második kisunokám, Leus, Lea, akkor már csak mi voltunk kint. Almát kísértük a szüléshez. Az egyik testvére, én, és utána, amikor az ikrek születtek 2001-ben, akkor is mi voltunk a lányommal kint. Mi ott kint Amerikában nem találkoztunk Portik Tamással. Hát akkor, ha jól értem, akkor három kisgyermek úgy született, hogy közben körözték Portik Tamást. Mind a négy. Portik ellen 1997-ben adtak ki nemzetközi elfogató parancsot. A vádak 2003-ban évültek el, addig nem volt szem előtt. Carmen Irén újságíró, aki személyesen ismeri Portikot, úgy tudja, a vállalkozó nem külföldön bujkált. Neki azért annyira nem kellett bujkálnia, tehát mozgott a fővárosban, jött-ment, és volt olyan, aki beszólt a rendőrségre, hogy itt és itt látták, és a rendőrök azt mondták, hogy nem láthatták ott, mert hogy ő az Amerikai Egyesült Államokban van. Azt hogyan lehet, hogy legkeresettebb bűnözőként, ugye a toplista élén voltak abban az időben Portik Tamás, itt maradt Magyarországon. Mindenki úgy tudta, hogy vagy Dél-Amerikában, vagy az Egyesült Államokban bujkál. Hát én szerintem ő itt volt biztonságban Magyarországon. Családja rendszeresen találkozott Portikkal bujkálása alatt. Anyósáikkal viszont nem tartotta a kapcsolatot. Liskó Judit egyetlen találkozásra emlékszik. Váratlanul a Portiknak az egyik embere szólt, hogy azonnali segítségre van szükségük, és hogy nekem mennem kell. És akkor én úgy, ahogy voltam, fölöltem az íróasztal mellől, ahol dolgoztam, és indultam, egy cross motorral vittek Árkonbokron keresztül a városon, össze-vissza, szembe a forgalommal, egy irányú utcába, föl a járdára, le a járdára, szóval borzasztó megpróbáltatások árán, és aztán kiraktak a városnak egy pontján, fogalmam nincs, hogy hol. És akkor mondta ez a motoros fiatalember, hogy majd jönni fog velem szembe a lányom. És akkor én elindultam az utcán, és nem a lányom jött velem szembe, hanem egy ilyen lerobbant csöves, rossz kinézetű, borzasztó nő, és odasúgta nekem, hogy én vagyok. És az volt a lányom. És akkor beültettek egy autóba, letakarták a fejem, körülbelül egy órán keresztül ment össze-vissza a lányom ezzel a kocsival, benne ült mind a négy gyerek, és akkor egy Buda környéki, mint utóbb kiderült, egy Buda környéki házba, a garázsba szállhattam ki a kocsiból. De nem tudtam, hogy hol vagyok. Voltak rendőrségi kapcsolatai? Portik Tamásnak? Hát nekünk nem, hogy arról beszélt, hogy rendőrségi kapcsolatai vannak, hanem arról, hogy ő maga rendőr. Tehát ő a rendőrséggel kapcsolatban áll. A rendőrség hogy állt hozzá ehhez az egészhez? Hát a rendőrség az... Voltak, akik nagyon nagy hivatástudattal, kerületi kapitányságon nyomozók, de utána mindent a Nemzeti Nyomozói Iroda magához vont. Tehát ahogy kiderült az, hogy Portik Tamásról van szó, akkor a Nemzeti Nyomozói Iroda minden ügyet magához vont. És akkor... ott? Ott. Ott elhaltak az ügyek? Hát ott elhaltak az ügyek. A rendőrség nem véletlenül vizsgálta Portik titkosszolgálati kapcsolatait is. Információink szerint a szálak az azóta elhunyt MBH vezető Nagy Lajoshoz vezettek, de anyósa szerint Portiknak a rendőrök is a zsebében voltak. Ha én akartam üzenni Portik Tamásnak, akkor az volt a legjobb módja, hogy bementem valamelyik kerületi kapitányságra, és tettem egy bejelentést, és akkor azt körülbelül egyen. Volt, amit két óra múlva megkapott üzenetet, volt, amit mondjuk a Nemzetbiztonsági Hivatalba, amikor bementem, akkor azt körülbelül egyen 6-7 múlva tudta meg. De azt is megtudta, mert rögtön üzen nekem, még megfenyegetett. 2003. márciusában visszavonták Portik körözését. Az Energol vezetői közül csak néhányat ítéltek el, egy-két év letöltendőre. Az élet ment tovább. Azt gondoltuk, hogy esetleg mint normális család majd fognak tovább élni. Ez az érzésünk, ez reggeltől estig tartott. Tehát március 24-én reggel fellélegeztünk, mert megláttuk az újságban, azt hiszem a Népszabadságban jelentben, nem tudom biztosan, de vagy bár, lehet, hogy több újságban is, nem tudom, hogy megszüntették ellene a körözést,
és este pedig megérkezett a lányom a 4 gyerekkel, és hát minden megváltozott. Közölte velünk, hogy őt a Portik Tamás kidobta, és el akarja venni tőle a gyerekeket, és hogyha mi nem tesszük meg azokat, amiket a Portik Tamás a tőlünk és a családunktól megkövetel, akkor elveszítjük a gyerekeket. Ez mi lett volna, amit megkövetel? Hát ezt akkor még nem tudtuk, hogy mi... Aznap este már tudtunk egy dolgot, hogy az egyik családtagunktól kölcsönpapírt kell, egyik családtagunkkal kölcsönpapírt kell aláírni a lányomnak, 60 millió forintról. Ez kiderült, hogy erre miatt volt szükség? Hát mert mindenkinek bizonyos összeget kellett volna. Hát most már tudom, hogy ez azt jelenti, hogy tisztára mosni. De erre mi nem voltunk nyitottak. Csak én azt gondoltam, hogy Portik Tamásnak lehet nemet mondani. És nem lehet? Hát nem. Triskóék 8 éve nem láthatták lányukat és a 4 unokát. Portik letartóztatása óta sem. Portik élettársa egy rendőrségi szembesítés alkalmával tagadta az édesanyja által elmondottakat. Ez volt a célpont. Vigyázzanak, nehogy örménybe kerüljenek. Addig is írjanak nekünk a c.kukac.hirtv.net e-mail címre. Keressenek bennünket a közösségi portálokon és a c.com-on, ahol webrádiónkat is megtalálják. Köszönöm figyelmüket, viszlát!